Hát sziasztok! Ahogy a címből és a háttérből kitalálhattátok, ebben a videóban egy lakóautót fogunk megnézni, mert hogy nagyjából 3 nappal ezelőtt kaptam egy üzenetet, hogy nem lenne kedvem kipróbálni egy Hymer Grand Canyon S típusú lakóautót. Én pedig természetesen egyből igen mondtam rá, úgyhogy most eljöttünk 3 napra ide Ausztriába és Olaszországba megnézni, kipróbálni ezt a lakóautót. Velem van egyébként Matyi, akit már talán ismerhettek a korábbi videókból, illetve neki 2 csapattársa, velük találkozhattok kicsit később. Úgyhogy itt vagyunk most még Ausztriában egy parkolóban, de a következő állomás egy igen ismert alpesi út lesz. Kezdjünk azzal, utána pedig akkor bemutatom picit részletesebben, hogy mit érdemes tudni erről a Hymer lakóautóról. Sopronból indultunk a VPT karaván telephelyéről, tőlük kaptuk meg pár napra a lakóautót, és első este nem is mentünk kempingbe, csak megálltunk egy kis osztrák falu mellett. Másnap viszont már betértünk egy kempingbe a Cellamzé partján, és aki jártas földrajzban, az összerakadta, hogy innen már elég közel voltunk Európa egyik legszebbnek mondott alpesi túraútvonalához, a Großglockner panoráma úthoz. Ez egy 48 km hosszú, 36 hajtűkanyarral rendelkező, egészen elképesztő útszakasz. Lent el is indultunk a kellemes nyárias időjárásból, hogy aztán fent egy kicsit más fogadjon. Na, itt az első hófoltok. És tulajdonképpen itt vagyunk a csúcs nagy parkolóban, 2400 méteren. De ez nem busz. 3,5 tonnában lazán benne vagyunk, úgyhogy szerintem megnézzük. Amúgy én nem tudom, hogy autóval voltam-e valaha ilyen magasan egyébként, szerintem nem. Felértünk itt a hegy tetejére, nagyjából olyan 2600 méteren vagyunk. Némi hóesés van, és túl nagy kilátás sincsen sajnos itt a gyönyörű tájra, mert hogy teljesen köd van. De azért úgy június közepén ez némileg szürreális, hogy olyan 2-2,5 fok van, és szakad a hó. Valaki egy gyönyörű E32-es BMW-vel feljött ide. Ide nekem is muszáj lesz majd visszajönni egy rendes autóval, mert ugyan nagyon szépen végigküzdötte magát ez a lakóautó, de nyilván nem ilyen körülmények közé való. Innen viszont a csúcsról nekünk már csak lefelé vezetett az út, úgyhogy el is indultunk Olaszország irányába. Szóval itt vagyunk a ma esti szálláshelyünkön, egy kempingben az olasz-osztrák határon, konkrétan a Lago di Dobbiaco partján. Ahogy láthatjátok, ez kívülről nagyjából egy standard Mercedes Sprinter, nem is a leghosszabb változat, konkrétan ez 593 centi, tehát igazából egy személyautónál olyan sokkal nem hosszabb. Lakóautók sokszor épülnek kis teherautó alapokra, de az nagyjából úgy szokott lenni, hogy az első ajtók után elvágják, és onnantól kezdve egy felépítményt kapnak a lakóautók, de most ez itt nem így van, hanem ez teljesen megtartotta a Sprinter külsőt, és igazából ami modifikáció történt. Ezért elnézést egyébként itt a kempingben, mivel hogy sok eszünk volt és nem foglaltunk előre helyet, ezért valakivel együtt van tulajdonképpen, csak így ide be tudtak minket súvasztani, szóval van egy kis kiugrás, meg a másik oldalon ugyanennyi. Ez gyakorlatilag a hátsó francia ágy miatt kell, hogy itt több hely legyen, de ezt majd mindjárt megmutatjuk belülről. Viszont ha már itt vagyunk, ugye itt van a 220-as csatlakozás, mi most még nem csatlakoztunk rá, mert nemrég érkeztünk, de majd hamarosan megtesszük ezt. A toalettnek a jó kis kazettája, ugye hát lakóautózásnál ez, meg lakókocsizásnál is ez mindig egy meghatározó szempont a WC kazetta is, ettől sokan félnek, de ahogy egyébként talán egy korábbi videóban meséltem is, egész sokat kempingeztünk itt családdal, lakókocsival régebben, úgyhogy ezzel valamennyi tapasztalatom van, és egyáltalán nem olyan vészes a sztori. Itt van a Truma fűtésnek a kivezetése, és innentől kezdve pedig megint egy Sprinter, egyébként ugye ez a legújabb Sprinter karosszéria, viszont gyertek be, mert igazából az az érdekesebb része. Ugye hát itt már egy prémium termékről beszélünk, úgyhogy motorosan kicsusszan a fellépő, és akkor nagyjából így néz ki a lakóautó beltere. Itt van a 2 utasnak a helye is, amikor menet közben van az ember, mert hogy egyébként ez egy 4 személyes lakóautó, ugye itt van elől rendesen a 2 ülés. Nagyon szép egyébként ez a vajbőr belső, itt is tényleg így érzetre ez egy kifejezetten jó minőségű anyag. Nem tudom, hogy egy lakóautóban őszintén mennyire szerencsés ez. És itt van a konyha, 2 állásos gázrezsó, illetve
a mosogató, 80 literes víztartálya van egyébként az autónak. Ha mosogatunk, fogat mosunk, ilyesmi, tehát nem akarunk benne zuhanyozni, akkor ez szerintem sok mindenre elég. Hűtőszekrény, ami most szintén kicsit már használatban van. És akkor itt lenne a fő francia ágy. Ez is egyébként átalakítható, tehát hogy most a vágóképeken láthatjátok, ez alatt van tulajdonképpen egy garázs. Mi oda pakoltunk, jók a matracok is, és akkor megmutatnám még itt a fürdőszobát, ami hát nem hatalmas, de egészen sok funkciója van. A mosdó az így le tud jönni, és akkor ez egy tulajdonképpen teljes értékű mosdóvá válik. De ezt felhajtva találkozunk a kazettás WC-vel, és itt ugye láthatjátok, hogy van egy zuhanyfüggöny is, mert hogy szintén még egyszer ezt lenyitva, a zuhanyrózsa itt kihúzható, és akkor ez lesz így a zuhanyzó. Viszont kérdezhetnétek, hogy ez hogy 4 személyes, hogy alszik itt el 4 ember, mert hogy ez a rész, ez nem kinyitható. Hát mutatom a varázslatot. Ezt a kis felső részt le kell pattintani. Lesz fönt tulajdonképpen egy ilyen Westfália stílusú ilyen sátorrész. Westfália cég készített annó például ugye transporterekből ilyen kinyitható tetejű változatokat. Nagyon egyszerű a történet. Fogja az ember, és szépen ezt így egy határozottabb mozdulattal kilöki, és akkor így megnyílik a kapu ide fel. Nyilván nem arra lett kitalálva, hogy valaki itt üljön, hanem alapvetően feküdni kell benne. Viszont ez egy hosszabb ágy, annyi az előnye. Egyébként itt, ahogy Matyi már demonstrálja is, nyitható ablaka is van. A szomszédnak a kis előteraszára van egy kilátásunk, még ez is nyitható, tehát tulajdonképpen 3 ilyen ablaka van. Az étkezés beltérben úgy működik, hogy ugye itt van ez a 2-es ülés, és akkor ehhez lehet hozzányitni ezt a kis asztalt, ami hát őszintén nem nagyon hatalmas méretű. Tehát ezért ezekből érződik igazából, hogy ez szerintem egy 2 személyes lakóautó. 4 embernek is használható, mi is így el voltunk, de azért főleg itt a konyhánál lévő folyosón, hogyha közlekedni kell, akkor azért szűkös. De itt elől ez a legnagyobb módosítás, ez a panel, itt lehet mindent monitorozni, ezzel lehet a teljes áramellátást kibekapcsolni, ezzel a vizet, ha rajta lennénk a 220-on, akkor világítanak ez a kis lámpa. Ezen az oldalon pedig minden fontos komponensnek a telítettségi szintjét meg lehet tekinteni. Az autónak az indító akkumulátora, hány százalékos szennyvíz, ez a víz, ez a normál víz. Viszont, hogy meséljek egy kicsit arról is, hogy itt mi van, meg menet közben milyen használni az autót, ahhoz szerintem beülök ide is, menjünk egy karikát. Szóval ennek a lakóautónak a vezetési élménye szerintem eléggé közel áll egy személyautóhoz. Ugye alapból a Sprinternek ez az új generációja már úgy eléggé személyautós innen a vezetőfülkéből, és itt elől a kabin az gyakorlatilag bármilyen modern Mercedesből ismerős lehet. A kormány az szintén ez a standard Mercedes kormány, a bal oldali kis érintős joystickkal lehet vezérelni a bordkomputert, a jobb oldali érintős joystickkal pedig az infotainment rendszer, ami majdnem, hogy a legújabb MBUX infotainment rendszer, ez is tudja a Szia Mercedes hangparancsot, amit most nem szeretnék kimondani angolul, mert akkor viaskodni kell vele egy pár percig, hogy sikerüljön leállítani, hogy nem szeretnék tőle semmit, de tudjátok, ez olyasmi, mint a Siri vagy a Google-nek az ilyen hangalapú vezérlő rendszere, de amilyenek a formátumnak mindenképpen a nagy előnye, hogy rendes sebességgel lehet vele normálisan utazni. Lefelé is ilyen 120-130-as autópályás tempóban jöttünk, bármiféle megterhelés nélkül, tehát nem volt őrült szélzaj, a motor nem erőlködött, fogyasztás nem nőtt meg olyan nagyon, lehet vele normálisan parkolni, városban is ott lehet hagyni, ez mindenképpen egy hatalmas pozitívum. Van ugye ennek negatív oldala is, hogy tényleg keskenyebb, meg szerintem egy picit hosszabb egyébként lehetne, na de hogy néz ki a hajtáslánc? Alapfelszereltségben ez a Hymer Grand Canyon S-hez 4 hengeres dízelmotor jár, 140 pár lóerővel, és lehet aztán upgrade-elni arra, ami ebben van, ez a V6-os dízel 190 lóerővel és 400 Nm nyomatékkal. Azt mondom, hogy ezzel a motorral egy nagyon jó csomag így. Gyengébbként, hát lehet, hogy már nem biztos, hogy ezt meg tudnám így erősíteni, mert így van meg benne tényleg az, hogy kényelmesen lehet vele személyautós tempóban utazni. Nem biztos, hogy egyébként ez elvárás egy ilyen lakóautónál, mert ha elmegy az ember nyaralni, akkor alapvetően hova siet, és ráadásul 7 sebességes automataváltó is jár ehhez a motorhoz. Azt hiszem a V6-os dízelt nem is lehet kéziváltóval megvenni. Nekem itt egyébként úgy az automatára nagyon nagy igényem nem lenne, de kényelmes ez is, szépen vált. Vannak még ilyen váltófülek is a kormány mögött, az mondjuk egy vicc, mert egyébként is elváltogatja, meg
Tehát egy lakóautóban nem tudom, hogy hol szeretne az ember manuálisan visszahúzni sebességeket. Elől tényleg kényelmes, a vezető meg az anyósüléssel semmi probléma nincsen, viszont hátul a két utazóülés, illetve ugye az étkező ülések, azok hát két embernek nem igazán kényelmesek. 4 személy az leginkább kisgyerekekkel lehet még szerintem olyan, ami kényelmes, de 4 felnőttnek már nem biztos, hogy ideális. Ugye alapvetően is ezek a furgonos lakóautók, ezek inkább 2 személyesek szoktak lenni. Ez is egyébként most kifejezetten népszerű lett ezekből átalakítani, ugye itthon is biztos láttátok a Speed Zone-on Göbölyös Doki, amit csinált. Nekem egyébként ezek nagyon szimpatikusak. Itt azt kell szerintem mérlegelni, hogy kinek mire van igénye. Tehát, hogyha valaki egy olyan lakóautót szeretne tényleg, amivel sokat utazik, amivel bejárja Európát, Afrikát, bárhova elmegy is, tényleg nagyon nagy távokat megy és sokat úton van, akkor egy ilyen, az biztos, hogy megver egy teljes értékű standard lakóautót. És nyilván ennek megkérik az árát. Tehát ez a Himera, a lakókocsis, lakóautós bizniszben egy prémium termék. Jól emlékszem, ez 58 vagy 60 ezer eurótól indul ez a Grand Canyon S, és az még nem egy ennyire jól felszerelt változat, nem ezzel a motorral, nem automata váltóval, és nyilván nem Magyarországon van egy ilyennek igazi piaca. Otthon azt gondolom, hogy ez a lakókocsizás, lakóautózás egy kicsit olyan értelmezhetetlen műfaj, vagy sokan nem értik, és az biztos is, hogy ez nem való mindenkinek. Szóval ezt látom, hogy nekem is vannak ismerőseim, akik egyáltalán nem értik, hogy ebben mi a jó, mert igazából nem sokkal olcsóbb, mint elmenni egy szállodába, ami tény. Hogyha bérel az ember egy ilyet, vagy akár egy kicsit egyszerűbb változatot, még az is azért nem lesz olcsó, és nem azért fogja ezt csinálni az ember, mert spórol vele. Biztos lehet úgy is csinálni, hogy egyébként spóroljon, de ez sokkal inkább a kempingezős, a túrázós, az ilyesmi műfajnak az érzése miatt jó, és nem azért, mert egy olcsó dolog. Ez a tökéletes végszó is szerintem, mindenképpen érdekes tapasztalat volt pár napot eltölteni ebben az autóban. Ennek a konkrét darabnak a vásárlóközönsége biztos, hogy nagyon szűk, de ez a túra számomra bebizonyította ismét, hogy lakóautózni nagyon jó, és csak biztatni tudok mindenkit, aki érdeklődik a téma iránt egy kicsit is, hogy próbálja ki, ha van lehetősége. Úgyhogy ezzel meg is köszönném nektek a figyelmet, illetve a VPT Karavánnak is a lehetőséget. Hogyha esetleg tetszett a videó, akkor tudjátok, hogy megköszönöm, hogyha nyomtok rá egy lájkot, és jövő héten a következő részben pedig találkozunk. Sziasztok!